Lift your hands up. Fogjátok meg egymás kezét. Emeljétek fel! Töltek kezzetekbe! Fill. Hallelujah. I just want to give all glory to the Lord Jesus Christ tonight. Én is az Úr Jézus Krisztusnak szeretnék dicsőséget adni ma este. Because He is our Lord, He is our King. Mert ő a mi Urunk és ő a mi királyunk. Hallelujah. Hallelujah! I count it such an honor and a privilege to be here this week. Nagyon nagy kiváltságnak és megtiszteltetésnek tartom, hogy ezen a héten én is itt lehetek. In the dedication of this new facility, Ennek az új épületnek az átadásakor we stand tonight in one of the great churches in the world. ez, ha nem tudnátok, a világ egyik legnagyobb gyülekezeti háza. Hallelujah. Hallelujah. It has also been our dream to come to Budapest, Nekünk is régi álmunk volt, hogy eljussunk Budapestre, to be with our dear friends Sándor and Judith hogy Németh. együtt legyünk drága barátainkkal, Németh Sándorral és Judittal. And I feel like I'm at home tonight. És nagyon otthon érzem magamat ma este. Hallelujah. The river of God is flowing in Hungary. Isten folyója itt hömpölyög Magyarországon. And there's nothing the devil can do to stop it. És az ördög hiába próbál bármit, nem fogja megállítani. I want to tell you tonight, Szeretném elmondani nektek ma este, I believe God is going to do something supernatural here this week. hiszem, hogy Isten természet fölötti módon fog cselekedni ezen a Between héten. now and Friday night, Péntek estig és azután is. God is going to light some fires on the inside of people. És Isten tüzeket fog gyújtani az emberek belsejében. That's literally going to explode across the whole of Hungary. Hogy szó szerint felrobbanjanak ezek a tüzek egész Magyarországon. And even to regions beyond. És a környező helyeken is. Hallelujah. Halleluja! I asked Pastor Sándor Arra kértem Sándor pásztort, if he minded if I shared some things hogy jó lenne, ha beszélnék about giving. az adásról, And then we're going to receive és the offering. utána esetleg gyűjtenénk. And he said it was fine. It És was azt mondta, okay. hogy oké. I'm going to walk around tonight so I can see the people up on the... Szeretnék egy kicsit felállás sétálgatni, hogy On the mindenkit sides there. lássak, akik itt hátul vannak, fönt azokat is. I want to read to you from the book of 2 Corinthians. A 2 Korintus könyvéből szeretnék felolvasni. And I want to read 5 verses to you. 5 verset. And it's all to do about giving. Az egész az adással kapcsolatos. I believe that the whole principle of the gospel Úgy hiszem, hogy az evangéliumnak az egyik fő alapelve begins in our giving. az adás. Because the Bible says, for God so loved the world that he gave. Mert a Biblia azt mondja, Isten úgy szerette a világot, hogy adott. His only begotten son. Odaadta az egyszülött fiát. God gave Jesus, Odaadta Jézust, and look what he got back. és nézzétek, mit nyert vissza. The whole principle of the kingdom of God Isten országának egyik legfőbb alapelve is in sowing and reaping. az vetés és az aratásnak a törvénye. And the Bible says here in verse 1, A Biblia azt mondja az első versben, and I'm reading out of the Amplified Bible,
We want to tell you further, brethren, about the grace, the favor, the spiritual blessing of God, which has been evident in the churches of Macedonia, arousing in them the desire to give alms. Tudtotokra adjuk pedig Atyám fiai Istennek azt a kegyelmét, vagy szellemi ajándékát, amelyet Macedónia gyülekezeteivel közlött. Everywhere we travel in the world, Bárhová utazunk a világon, people have said sometimes, mondják az emberek, well, the people don't give here, nem adakoznak eleget az itt élő and it's keresztények. hard to get the people to give. Nagyon nehéz rávenni az embereket, hogy adjanak. But I stand here tonight De én úgy állok itt most to előttetek, tell you that that's not true. mint aki elmondhatom, hogy ez nem így van. The Bible says that the people give willingly in the day of His power. A Biblia azt mondja, hogy az emberek önként adnak a megfelelő időben. And whether it has been the Philippines or parts of Africa, A Fülöp-szigetiek, vagy pedig afrikaiak, the moment the Spirit of God begins to move, abban a pillanatban, amikor Isten szelleme elkezd mozogni, people start to give. akkor az emberek elkezdenek adni. And that's what happened here. És gondolom ez fog ma is történni. Because of the spiritual blessing of God, Mert ez Isten szellemi áldása, which was evident, és amikor ez nyilvánvaló lesz, it aroused the people's hearts, it touched the people's hearts akkor felkelti az emberek szívében a vágyat, hogy ők is adjanak. to where they wanted to give. És elkezdenek adakozni. Isn't that powerful? Nem csodálatos ez? For in the midst of an ordeal of severe tribulation, the abundance of joy and the depth of poverty together overflowed in the wealth of lavish generosity on their part. Hogy a nyomorúságuk sok próbái közt is bőséges az ő örömük, és igen nagy szegénységük, jószívűségük gazdagságává növekedett. So the condition of the surroundings was poverty, Tehát a környezet az szegény volt, and the circumstances was tribulation. és nyomorúságban élt sok keresztény, But it says here the abundance of joy, de azt mondja, hogy túláradó örömmel adtak mégis, it overflowed és túl csordult ez belőlük, in so much generosity. és olyan nagy lelkűen és bőkezően adtak. In verse 3 it says, for I can bear witness, they gave according to their ability, yes, and beyond their ability, and they did it voluntarily. Azt mondja a 3-as vers, hogy mert bizonyság vagyok rá, hogy erejük felett, sőt, erejük felett is adakoznak. In other words, they wanted to do it. Más szavakkal úgy mondhatnánk, hogy akartak adni. Nobody had to beg them to give. Nem kellett könyörögni nekik, hogy adjatok, They wanted to give. hanem ők maguk akartak adni. So much so that they begged the preachers, Kérték, könyörögtek ők a prédikátornak, please let us give. kérlek, legyen adakozás. Please, we want to give. Szeretnénk adni. Hurry up and take up the offering. Kérlek, hogy hozzátok elő a We've got kosarat. to give. Adni akarunk. Please let us give. Kérlek, hadd adjunk. I can't hold on to this money anymore. I must give it away. Annyit számogatta már a pénzt, szeretnék adni is belőle. In verse 4 says, begging us most insistently for the favor and the fellowship of contributing in this ministration for the relief and support of the saints in Jerusalem. Ezt mondja a 4-es vers, hogy sok könyörgéssel kérvén minket, hogy a szentek iránt való szolgálat jó téteményébe és közösségébe fogadjuk be őket. Nor was this gift of theirs merely the contribution that we expected, but first they gave themselves to the Lord and to us as His agents by the will of God, entirely disregarding their personal interests. They gave as much as they possibly could, having put themselves into our disposal to be directed by the will of God. És nem amiképpen reméltük, hanem önmagukat adták először az Úrnak, és nekünk is az Isten akaratjából. When revival comes to your life, Amikor az ébredés eljut hozzád, it affects you in every area of your life. az az életed minden területére kihatással lesz. In your walk, in your talk, Ahogy jársz, ahogy beszélsz, in your praying, in your singing, ahogy imádkozol, ahogy énekelsz, in your giving, ahogy adsz, in your rising up and lying down. ahogy felkelsz, ahogy lefekszel. Revival affects every area. Az ébredés minden területet befolyásol. I thank God for the mighty move of His Spirit. Hálát adok Istennek azért, hogy ilyen hatalmasan mozog a szellem. Over the last 9.5 years, Az elmúlt 9,5 év során, since we saw it first break out in upstate New York, amióta az ébredés a mi szolgálatunkon keresztül elkezdődött New York in államban, 1989. 1989-ben. But I'll tell you what,
De szeretném elmondani, what we've seen up to now is only a shadow of what is about to come. hogy amit eddig láttunk, az még csak az árnyéka annak, ami ezután fog következni. Because God is going to bless his people Mert Isten meg fogja áldani a népét. because of glory, A dicsőség miatt, because of revival. az ébredés miatt. The Bible tells us that the wealth of the sinner is laid up for the just. A Biblia azt mondja, hogy a bűnösöknek a gazdagsága eltétetik az igazak számára. And you are about to see a great transference of wealth take place. Ezt a vagyon áthelyeződést, transferenciát fogjuk hamarosan meglátni. From the hands of the sinner into the hand of the A believer. bűnösök kezéből át fog utalódni a gazdagság az igazak kezébe. It's going to happen right here in És Budapest. ez itt Budapesten is meg fog történni. Hallelujah! Halleluja! Hallelujah! Halleluja! One of the signs of revival Az ébredés egyik jele is that there will be provision. az, hogy van gondviselés. And one of the things that the Lord laid on my heart for this week, És az Úr erre a hétre többek között azt helyezte a szívemre, that God was going to break curse of poverty off of people. hogy Isten megtöri a szegénység átkát emberek élete And fölött, that he was going to anoint you. és fel fog kenni benneteket. He was going to anoint you Felken benneteket, to get wealth. hogy szerezzetek He will gazdagságot, give you creative ideas. és ad kreatív ötleteket, And he will give you inventions. találmányokat, And he will anoint you. fel fog kenni benneteket, And his blessing will be upon you. és az áldása megnyugszik rajtatok. And the world will look at you. És a világ majd csak néz, And they will say there's something about those people. és azt fogják mondani, hogy valami van ezekkel. There's something different about them. Valami más bennük, mint mi bennünk. God must be on their side. Biztos Isten van velük. Because everything they touch, Mert amire csak a kezüket teszik, the blessing of the Lord is there. az Úr áldása azon meglátszik. Hallelujah. Halleluja! Glory to God. Dicsőség Istennek! How many of you tonight, Hányan vannak itt úgy ma, you need a breakthrough in your finances? hogy anyagi áttörésre van szükségük? Wave your hand at me. Let's believe God tonight Higgyünk Istenben ma este, for a miracle hogy csoda, of provision gondviselő csoda in your life. fog történni az életetekben. Hallelujah. Halleluja! Now, when the Bible talks about a harvest, A Biblia beszél az aratásról, it never talks about a harvest de soha nem úgy beszél az aratásról, without first the planting of a seed. hogy előtte valaki magot nevetett volna. And so that's what we're going to do right now. Ezt fogjuk mi most csinálni. Let me ask you a question. Hadd tegyek fel egy kérdést. What do you believe in God for Mi ilyen céllal hiszel Istenben this week? ezen a héten? As you get your offering together tonight, Hogyha a kezedbe veszed azt a felajánlásodat, amit ma szeretnél adni, as you ask God what He would have you to do, egyúttal kérd meg Istent, hogy mit szeretnél, hogy ő cselekedjen. tell the Lord, Mondd meg az Úrnak. I'm sowing a seed. Most én magot vetek, I'm believing for a breakthrough. és hiszek egy áttörésben. Tell Him, be specific. Pontosan mondd meg neki, In what areas you believing for a hogy breakthrough? milyen területen hiszel áttörésben. How many have your own business? You have your own business. Hányatoknak van saját üzlete? Raise your hands. All right. How many would like to have your own business? Hányan szeretnétek, hogy saját üzletetek legyen? Oh, Vállalkozás. Vállalkozás. Let's believe God tonight. Higgyünk ma este Istenben, You sow a seed, vessetek ezért and we magot, believe God for a harvest. és hiszünk Istentől egy aratásban. Can you say amen? Tudtok áment mondani? I believe Én hiszem, that the effects of this week's meetings hogy ennek a hét összejöveteleinek a hatása will not only shake Budapest, nem csak Budapestet fogja but megrázni, will shake the whole nation of Hungary. hanem egész Magyarország nemzetét. And the seeds of what is being sown here this week És ami magokat ezen a héten vetünk, will have an effect even unto eternity. úgy gondolom az egész örökké valóságra kihatása. God is lesznek. going to use Hungary Isten fogja használni to Magyarországot, shake the whole of Europe. hogy rázza meg egész Európát. Hallelujah. Halleluja! Let me say one thing, then we're going to pray and then we'll receive the offering. Még egy dolgot hadd mondjak, mielőtt imádkoznék és gyűjtenénk. As we were driving here in the car,
Amikor jöttünk ide az autóval, I saw in my spirit a szellememben láttam, in the days to come, hogy a következőkben the Lord showed me something mutatott az Úr valamit a jövőre nézve. that I believe we will come back Úgy gondolom, hogy vissza fogunk jönni to Budapest. Budapestre, And in the morning times, we will have special training for leaders. és lesznek olyan délelőtti összejövetelek, amelyek külön csak vezetőknek lesznek, But I saw a stadium de láttam egy nagy stadiont. I saw a big, huge football stadium Egy nagyon-nagyon nagy sportcsarnokot, packed every night amely minden este zsúfolásig tele volt, in a big crusade. egy hatalmas összejövetel sorozattal. I saw it when we were driving here. Ahogy jöttünk a kocsival közben, ezt láttam magam előtt. Hallelujah. Dicsőség az Úrnak. Hallelujah. Hallelujah. Halleluja! Hallelujah. Let's pray, then we're going to receive the offering. Most imádkozzunk és fogunk gyűjteni. Father, we thank you tonight Atyám, hálát adunk neked ma este, for your anointing and your presence in this place. hogy itt van ezen a helyen a te keneted és jelenléted. Thank you that we are part of the family of God. Köszönjük, hogy Isten családjának tagjai vagyunk. We stand together from every tribe and every tongue. Itt vagyunk minden nemzetből, minden ágazatból. Tonight we come and we bring of our finances. És úgy jövünk ma eléd, hogy hozzuk az anyagi javainkat. And we give to you tonight, És adunk neked ma este. not out of tradition, Nem a hagyomány, a megszokás not out miatt, of religion, nem a vallás miatt, but we give you, Lord, because we love you. hanem azért adunk, mert szeretünk téged. And we worship you with our giving. És imádunk téged az adásunkkal. We honor you with our giving, Lord. Tisztelünk az adakozásunkkal, Uram. And Father, tonight as your people sow seed, Atyám, ma este, hogy az emberek magot vetnek, I pray as they give tonight, azért imádkozom, hogy mikor ma adnak, as they mix their faith with their giving, és a hitüket beleviszik az adásba, for miracles of provision to be made hogy a manifest. te gondviselő csodái történjenek meg, és nyilvánuljanak meg köztük. I break the curse of poverty off of your people. Megtöröm a szegénység átkát az emberek I fölött, command the blessing of heaven, és a mennynek az áldását parancsolom rájuk. not only in this church, Nem csak ebben a gyülekezetben, but in the life of every person represented here. hanem mindenkinek az életében. We speak a release of finances, Lord, Felszabadítjuk az anyagi áldásokat, Uram, that will flow like a river. hogy folyjanak, mint egy folyó. In Jesus' A name, Jézus nevében. we thank you for miracles of provision. Köszönjük, Uram, azokat a csodákat, amiket fogunk látni. Lord, we will hear of it this week. Ezen a héten, ezen a helyen. Promotion will come. Köszönjük, Uram, hogy jön a te Blessing will támogatásod, come. áldásod, Provision will come. ellátásod. We speak it now Kimondjuk ezt most. in Jesus' name. Jézus nevében. And everyone És said, mindenki mondja. Amen. Amen. Hallelujah. Halleluja! I want to pray now. Most szeretnék imádkozni. Father, I thank you tonight for your word. Atyám, köszönjük neked az igét. Thank you that your word goes forth, it's quick and powerful. Köszönjük, hogy az igét tele van erővel, hatalommal, It's sharper than any two-edged sword. és élesebb minden kétillű kardnál. Pierces even the dividing asunder of the soul and the spirit and the joints and the marrow. És elhat szívnek, léleknek, ízeknek, velőknek megoszlására. And your word shall go forth tonight És kérlek, menjen ki az igéd ma este. to cut deep in the hearts of men and women, young and old, in this És place. hatoljon be minden ember szívébe mélyen, That thy plan and thy eternal purpose will be wrought. hogy minden terved megvalósuljon ma este. Spirit of the living God, you are welcome to do whatever you want to do in this place. Élő Isten szelleme, örömmel fogadunk, hogy bármit tegyél, amit akarsz. We ma will not este. stop you, we will not hinder you, nor we will stand in your way. Nem fogunk megállítani, akadályozni, utatba állni. Lord, I am nothing, you are everything. Uram, én semmi vagyok, és te vagy minden. Jesus, we exalt you in this place Jézus, tonight. felmagasztalunk ezen a helyen ma este. And we honor you tonight. Tisztelünk. You are our Lord and our King. Te vagy Urunk és Királyunk, And we give you all of the glory. és minden dicsőséget. Between now and Friday night, Neked adunk, és egészen péntek estig. may we never be the same again.
És mindenki, aki itt van, megváltozzon, és ne legyen többé ugyanaz. In Jesus' name. A Jézus nevében. Amen. Amen. The book of Acts, Az apostolok cselekedeteinek könyve, and it is referred to as the Acts of the Apostles, ez is a neve, hogy az apostoloknak a cselekedetei. but really it's really the Acts of the Holy Ghost. De igazából az kellett volna, hogy legyen a címe, hogy a Szentlélek cselekedetei. You could say that the book of Acts is a now book. Mondhatjuk, hogy az apostolok cselekedetei az egy most könyv, a mostnak a It's könyve. a today book. Egy mai könyv, Because many of the other books of the New Testament, mert az új szövetségnek sok más könyve they always end with a greeting and salutation. mindig üdvözléssel, áldás kívánással fejeződik be. But the book of Acts does not end. Az apostolok cselekedeteinek pedig egyszerűen nincs vége. And that tells me something. És ez nekem jelent valamit. That we are still writing the final chapters of the book of Acts now. Mégpedig azt, hogy ma is az apostolok cselekedeteinek a végső fejezeteiben élünk. Because the Holy Spirit has not stopped moving. Mert a Szent Szellem nem hagyta abba a mozgást. The same Holy Ghost Ugyanaz a Szent Szellem, that came on the day of Pentecost amely pünköskor leszállt, is moving tonight in Budapest, Hungary. ma itt működik például Magyarországon, In Budapesten. 1998. 1998-ban is. God is not dead. Isten nem halott, He has not stopped moving. Isten nem hagyta abba a mozgást, His wind is still blowing. a szellem most is fúj, But what happens is de ami történik, the same religious spirit hogy ugyanaz a vallásos szellem, that was around in the day of Jesus, amely Jézus idejében is jelen volt, that was around in the days of the Apostle Paul, amely Pál apostolt is mindig that zaklatta, was around in the days of Stephen, amely Istvánnal is szembeállt, is still around in this day and this time. mai napig is itt van. It's in direct opposition És ez pontosan az ellenkezője to the move of the Spirit of God. annak, amit Isten szelleme cselekedni akar. And there are people today who say, I believe the Bible, but És vannak emberek ma, akik azt mondják, én hiszek a Bibliában, de I don't want any of this Holy Spirit moving. ezt a Szentlélek mozgást, ezt nem szeretném. One man told me, he said, I know that this is a move of God, but I don't want it in my church. Egyszer egy ember azt mondta nekem, tudom, hogy ez Istentől van, de nem akarom, hogy a gyülekezetembe bejöjjön. I don't think he listened to what he was saying. Nem hiszem, hogy komolyan vette a saját füle, amit ő maga mondott. Some people say that revival will ruin your church. Mondják az emberek, hogyha eléri az ébredés a gyülekezetedet, That is impossible tönkre teszi a gyülekezetedet. for Tehát ez revival to ruin lehetetlen. your church. Egy ébredés soha nem tesz tönkre gyülekezetet. You must be running a nightclub then, Ehhez nightclubokba kéne járni. or a drug house, Vagy pedig a bordéházba, meg ilyen helyekre. if revival ruined it. Hogyha az ébredés tönkre tenné. Revival will never ruin your church, it'll bless your Az church. ébredés soha nem tesz tönkre egy gyülekezetet se, hanem megáldja. Can you say amen? Tudtok ámen mondani? Hallelujah. Halleluja! Now there are some people who are ashamed of the Holy Spirit. Vannak emberek, akik szégyellik a Szent Szellemet. They want everything to be dignified. Szeretnék, ha minden méltóság teljes lesz. They say, well, we must have order in the service. Mondják, hogy az összejöveteleken rendnek kell lenni. My dear friend, if you look at the meeting tonight, there is order. Drága barátom, hogyha megnézed a ma esti összejövetelt, itt is van rend. But the order that is here tonight is not the order of man, but the order of the Holy Ghost. De itt nem emberek rendje van, hanem a Szent Szellemnek a rendje. Can you say amen? Tudtok ámen mondani? I just want to clear up something Szeretnék tisztázni valamit. before I read to you from the book of Acts. Mielőtt felolvasnám az igét az Abcsából. These same people, Ugyanazok az emberek, they've told me, they said to me, ahogyha azt mondanák nekem, well, if it's the Holy Spirit, hogy hát igen, ez a Szentlélek, then why are people being touched all over the building? de akkor mi érinti meg az embereket mindenütt? We don't see any of the fruit of self-control. Hiszen nem látjuk a gyümölcsöt, az önmérsékletet. If it's the Holy Spirit, Ha ez a Szentlélek, then you should be having self-control. akkor önuralomnak kellene mutatkoznia. Bless these people's darling hearts.
Áldja meg az Úr ezeknek a drága embereknek a drága szívét. They obviously have never read their Bible. Úgy látom, hogy nem sikerült még végigolvasniuk a Bibliát. The fruit of the Spirit is self-control, Mert valóban a szellem gyümölcse az önmérséklet is. but it is not self-control over the Holy Spirit. De nem önuralom, önkontroll a Szent Szellem fölött, It is self-control over your temper, hanem önuralom a saját természete over the fölött, lust of the flesh, a test cselekedetei over fölött, the things of the world. a világ dolgai fölött. But in this revival, De az ébredésben the Holy Spirit comes and takes control. jön a Szentlélek, és ő veszi át az uralmat. And even in the middle of a Holy Ghost service, És egy Szentlélek összejövetel kellős közepén is that might seem in the natural mind emberek nézhetnek természetes that szemmel, is out of control, és azt mondhatják, hogy kicsúszott az ellenőrzés, az uralom a but it is kézből. right in the hand of God. De nem így van, mert Isten kezében van az uralom. Can you say amen? Tudtok elment mondani? Now I must warn you tonight, Szeretnélek figyelmeztetni ma este religion and revival do not go. benneteket, hogy az ébredés és a vallás együtt nem fér meg. When revival comes, it'll destroy the very fabric of religion. Ha jön az ébredés, az lerombolja a vallásnak az addigi körvonalait. The word religion means A vallás szó egyébként azt jelenti, return to bondage. hogy visszatérés a fogságba. But Jesus has come to set us free. Jézus pedig azért jött, hogy megszabadítson. He said, I am come that you might have life and that you might have it more abundantly. Azt mondta, hogy azért jöttem, hogy életük legyen és bővölködjenek. Everywhere Jesus went, Ahová csak Jézus ment. there was great outpourings of the Spirit. A szellemnek hatalmas kitöltetése történt. People were touched. Az embereket megérintette. They went walking and leaping and praising God. Az emberek ugráltak, táncoltak, dicsérték Istent. When Jesus is in the house, Amikor Jézus megjelenik egy helyen, something is going to akkor happen. valami ott történik. And I want you to know He's in this house Én tonight. szeretném elmondani nektek, hogy ő itt van ebben az épületben ma. Something is going to És happen. valami fog történni. Hallelujah. Halleluja! Before Jesus left the earth, Mielőtt Jézus elment volna a földről, He told the disciples, azt mondta a tanítványoknak, I want you to go to Jerusalem akarom, hogy itt maradjatok Jeruzsálemben, and I want you to be endued with power. amíg fel nem ruháztattok erővel. He said this power has been with you, És azt mondta, hogy ez az erő veletek lesz, but He said this power now will be in you. és bennetek is lesz ez az erő, He said out of your belly will flow rivers of living water. és a belsőtökből fog felbugyogni az élő víz. He was talking about the Holy A Ghost. Szent Szellemről beszélt. He said, I'm going to leave you, Azt mondta, hogy én most elhagylak but I'm not benneteket, going to leave you alone. de nem hagylak egyedül, I'm going to send another comforter. hanem elküldök egy más vigasztalót. He's just like me. Ugyanolyan, mint én. He's not only going to be with you, És nem csak veletek lesz, but He's going to be in you. hanem bennetek is lesz. My fire, Az én tüzem, my glory az én dicsőségem is going to be on the inside of you. bennetek fog izzani, And then I'm going to flow out of you és belőletek ki fog folyni to a lost and dying world. a halott, elvesző félbe levő világ In felé. the book of Acts chapter 1 and verse 8, and I read, Az Abcsel 2, 8-at olvasom most. you shall receive power. Vesztek erőt! 1-8. After that the Holy Ghost has come upon Miután you, eljön a Szent Szellem rátok, and you shall be witnesses unto me és lesztek nekem tanúim in Jerusalem, Jeruzsálemben, in Judea, Judeában, in Samaria, Szamáriában, and under the uttermost parts of the és a earth. földnek végső határaig. Jesus was talking about a great revival. Jézus egy hatalmas ébredésről beszél itt. Hallelujah. Halleluja! Now he was going. Elment. This was his final message. Ez volt az utolsó üzenete. His will was Az az akarata, that they should go and get anointed with power. hogy a tanítványai legyenek felkenve. So in obedience to the Lord Jesus Christ, Ezért Jézus Krisztusnak való the head of engedelmességgel the church, ők elmentek, they went to the upper room felmentek a felházba, and they waited és vártak, for the coming of the Holy Spirit. hogy eljöjjön a Szent Szellem. They were not having a conference. Nem konferenciát rendeztek,
Peter was not teaching a series on how to walk on water. Péter nem arról tanított egy sorozatot, hogy hogyan kell vízen járni. Thomas was not holding an afternoon workshop called How to Overcome Doubt. Tamás nem arról tartott délutáni szemináriumot, hogy hogyan kell legyőzni a kételkedést. Matthew was not conducting an evening session called Our Walk with Jesus. Máté nem arról tanított esténként, hogy hogyan jártam Jézussal, They were waiting. hanem vártak. What were they waiting for? Mire vártak? The coming of the Holy Ghost. Hogy eljöjjön a Szent Szellem. Jesus said he would come. Jézus mondta, hogy el fog jönni. They didn't know what he looked like. Nem tudták, hogy hogy fog kinézni. Jesus didn't say Jézus nem mondott erről semmit. that at 9 o'clock in the morning Nem mondta, hogy délelőtt 9-kor, you will hear a knock on the door. majd hallotok egy kopogtatást az It will ajtón, be a man in a purple suit. és ott lesz egy bíbor ruhába öltözött ember, I want you to let him in és szeretném, ha őt majd beengednék, because he is the Holy mert ő Ghost. a Szentlélek. Jesus never said that. Jézus ilyet nem mondott. He said, you go and you wait. Azt mondta, hogy menjetek és várjatok, I'm going to send the Holy Ghost. és elküldöm én a Szent Szellemet. Somebody said, how will you know when he's there? Mondja valaki, honnan fogjuk tudni, mikor megjön? Listen to me tonight. You will know when he's there. Figyeljetek ide, meg fogjuk tudni, mikor megjön. Everything will change when he Mert olyankor comes. minden megváltozik. Oh, hallelujah. Oh, halleluja! Hallelujah. Halleluja! Hallelujah. Halleluja! My Bible tells me in the book of Acts chapter 2, Az én Bibliámban, az Apcsel 2-ben az áll, when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. hogy amikor a pünkös napja eljött, akkor mindnyájan egy akarattal együtt voltak. They came together. Összejöttek. There was unity. Egység volt köztük. They had got together with one purpose, one aim, one goal, one vision. Egy céllal, egy látással, egy akarattal voltak együtt. Waiting for the coming of the Holy Ghost. Várták a Szent Szellem eljövetelét. The Bible says, and suddenly, És a Bibliában az van, hogy akkor hirtelen, suddenly, glory. dicsőség az Úrnak. You better get ready for the suddenlies. Készüljetek a hirtelenre. I believe this week as you're sitting in the meetings, Hiszem, hogy ezen a héten, miközben itt lesztek, God's going to heal people all over this building. Isten meggyógyít embereket itt mindenfelé. Miracles are going to take place. Csodák fognak történni. Sickness and disease is going to go. Betegségek elmennek. Pain is going to go. A fájdalom elmegy. Bondage is going to go. Problémák elmennek. Fear is going to go. Félelmek elmennek. Addiction is going to go. A kötelékek elmennek. Freedom and liberty is going to come. Jönni fog a szabadság. God's going to set people free today Isten megszabadít embereket. and this week Ezen a héten. from a spirit of religion and tradition. A vallás, a tradíció szelleméből. You will never be the same És again. teljesen megváltoztok. Hallelujah. Halleluja. It will spill out of this meeting És fog terjedni. onto the streets of Ki Budapest. fog menni az utcákra. Hallelujah. Halleluja. Suddenly there came a sound from heaven. Hirtelen egy mennyei hang jött. If you don't like the suddenlies, Ha nem szeretitek a you better hirteleneket, run now. akkor jobb, ha most You elmentek. better leave now. Menjetek most haza. You better quickly move now. Gyorsan fussatok ki innen. There's many people waiting to take your seat. Nagyon sokan várnak, hogy a helyeteket They lined elfoglalhassák. up all over the place. Minden helyre több jelentkező If you van. don't like the suddenly, Hogyha nem szereted a you hirtelen, better run now akkor fuss most, while you still can. amíg még tudsz. Glory to God. Dicsőség Istennek. Hallelujah. Halleluja! I'm not responsible Nem én leszek a felelős, for what happens here tonight. ami ma este itt történni The fog. Spirit of God is in this place, Isten szelleme itt van. and God is wanting to touch you. Isten megérint benneteket. Hallelujah. Halleluja! Hallelujah. Halleluja! He will come like a mighty wind. Úgy fog jönni, mint sebesen zúgó He szél. will shake your heart, Megrázza a and szíveteket, your life will never be the és same az again. életetek megváltozik. Glory to God. Dicsőség Istennek. I'm not ashamed Nem szégyellem of the Holy Ghost. a Szent Szelleme. If you're ashamed, Ha szégyelled, you better run now. akkor most menj haza. But I am not ashamed De én nem szégyellem of the Holy Ghost. a Szent Szellemet. Hallelujah. Halleluja! The Bible says A Biblia azt mondja,
there came a sound from heaven, hogy egy sebesen zúgó szél mennyből felzendült, like a mighty rushing wind. mint egy sebes szél, It filled all the house és betöltötte az egész házat, where they were sitting. ahol ott ültek. There appeared unto them cloven tongues like as a fire. És megjelentek rajtuk kettős tüzes nyelvek, It sat upon each of them, és mindnyájukra ráültek, and they were all filled with the Holy és Ghost. mindnyájan megteltek Szent Szellemmel. Hallelujah. Halleluja! Oh, glory to God. Dicsőség az Úrnak! And began to speak with other tongues Elkezdtek szólni más nyelveken, as the Spirit gave them utterance. ahogy a szellem adta. This happened, people. Ez történt, This took place. erre került sor, I testvérek. want you to know the same Holy Ghost. És szeretném, ha tudnátok, hogy ugyanez a Szent Szellem From Acts chapter 2 az Apostol 2-ből. is right here tonight Itt van ma este, in Faith Church. ebben a gyülekezetben. The same Holy Ghost. Ugyanaz a Szent Szellem. The same Holy Ghost. Ugyanaz a szellem. I want to tell the ushers, Szeretném elmondani a rendezőknek. please keep your eye on the empty seats. Tartsátok a szemeteket az üres If the székeken. seats become empty, Hogyha a székek megüresednek, fill them up with the overflow. akkor töltsétek be a túlcsordulásból. Hallelujah. Halleluja! You see, when the Holy Ghost starts to move, Mert amikor a Szentlélek elkezd mozogni, then religious people will start to run. akkor a vallásos emberek elpucolnak. They don't mind if you preach. És nem érdekli őket, hogy még prédikálunk. They don't mind if you preach. Nem érdekli őket a But prédikáció. just don't have happen what you preach. Csak ez ne történjen meg, amiről prédikálunk. They want everything dignified. Szeretnék, hogyha minden komolyan, méltóság teljesen But menne. Jesus is in the house. De Jézus itt van! Something is happening here. Valaminek kell történnie! Something is taking place. Valaminek kell történni! God wants to touch you. Isten meg akar érinteni. Now I want you to listen very carefully. Szeretném, ha figyelnétek. What took place on the day of Pentecost, Ami pünkösd napján megtörtént, God wants to do in our hearts this week. azt Isten mi szívünkben is meg akarja tenni. What took place on the day of Pentecost, Ami pünkösd napján megtörtént, God wants to do a work deep in our hearts. Isten itt a szívünkben meg akarja tenni. But there's something about the Holy Spirit. Mert a Szentlélek olyan, He will never force himself on hogy you. nem kényszeríti rád magát, You've got to invite him to come. hanem be kell hívnod. You've got to say, come Holy Spirit, Azt kell mondanod, gyere Szentlélek, do a work in my heart. gyere be a szívembe, Touch me, érints meg, change me, változtass meg, fill me. töltsd be, Let me never be the same again. hogy többé ne legyek ugyanaz. And he will. És megteszi, He will touch you. meg fogja tenni, He will change you. megváltoztat, And you will never be the same again. megérint, és megváltozol. Listen here. Figyeljetek! If the apostles needed a touch, Ha az apostoloknak szükségük volt then érintésre, you and I need a touch. akkor nekem szükségünk van If érintésre. the early church needed a touch, Mindnyájunknak érintésre van szükségünk. then you and I need a touch. Ha nekik kellett, akkor nekünk is kell. We must have the Holy Ghost Kell nekünk a Szentlélek in our life, az életünkben, in our family, családunkban, in our home, otthonunkban, in our business, a munkahelyünkre, in our church. gyülekezetünkben. We must have the Holy Ghost. Szükségünk van a Szentlélekre. We need His power. Kell az ereje, We need His anointing. kell a kenete, We need His touch. kell az érintése. Jesus sent Him Jézus elküldte őt, and He came, és ő eljött. but He wants to come in our hearts tonight De be akar lépni az életünkbe is ma in a este. very special and a very real way. Egy nagyon különleges és nagyon valóságos módon. This is biblical revival. Ez a bibliai ébredés. Book of Acts, Az Abcsában biblical revival. ez a bibliai ébredés. But it didn't stop with the book of Acts. De nem ért véget az Abcsel It's könyvénél, happened all down through the years. hanem végig kísérte az éveket. The same God of Abraham, Isaac, and Jacob, Ábrahám, Izsák, Jákobnak ugyanaz az Istene. the God of the Apostle Paul,
aki Pál apostolt is has használta. been moving down through the years. Végig itt volt a földön az évek során. Religion has tried to stop him. A vallás volt az, amely megpróbálta Tradition has megállítani. tried to stop him. A tradíció próbálta megállítani. Man has tried to stop him. Emberek próbálták megállítani. But my friend, let me tell you, you cannot stop De barátaim, hadd mondjam el, nem lehet őt the move megállítani. of the Spirit of A God. Szentlélek mozgását nem lehet megállítani. God is going to shake this earth Isten megrázza a földet, because Jesus is coming soon. mert Jézus hamarosan itt lesz. He will shake everything that can be shaken. És minden, ami rázni való, az meg lesz And rázva. my prayers tonight, Lord, shake everything. És azt imádkozom ma is. Uram, Shake it to rázd the meg very mindent. foundation. Rázd meg a földet Shake it alapjainál. to the very core, Lord. Rázd meg, Uram, az egész Let földgolyót. everything that can be shaken, let it be shaken. Minden, ami mozdítható, az rázkodjon. That we will never be the same again. Hogy teljesen megváltozzunk. That we may see you, Jesus, as you really are. Hogy meglássuk téged, Jézus, olyannak, amilyen That vagy. you would walk off the pages of the gospel. Hogy az evangéliumnak az erejét And you megtapasztaljuk. would come and walk up and down in our hearts. És hogy a szívünkbe belépjen az evangélium. That you would transform our lives. És átváltoztassa az And életünket. that we would never be the same. Hogy teljesen megváltozzunk. Now, for every born again believer in this place, Mindazok, akik ma este újjászületett hívők ezen a helyen. many of you that God has touched Sokatokat már megérintett Isten. in recent years, Az elmúlt években. God wants to speak a word to you tonight. Isten azonban szeretne szólni ma este hozzátok. Because as I travel around the world, Mert ahogy utazom I több helyen a see világon, people azt látom, that were once touched by revival, hogy vannak emberek, akiket egykor megérintett az ébredés. they were touched by the fire of God, Isten tüze megérintette őket. but they allowed the circumstances of life to come against them. De most az életnek a körülményei rájuk nehezettek. They lost the fire. És kiveszett a tűz They belőle. lost their first love. Elveszett az első szeretet. God wants to rekindle the flame again tonight Isten szeretné felszítani újra a tüzet bennetek. in your hearts. A szívetekben. You've allowed people to talk to you. Megengedtétek, hogy emberek túl sokat beszéljenek. You've nektek. allowed the voices of the Pharisees to get to you. Megengedtétek, hogy a farizeusok beszéde eltaláljon. God says, listen to my voice tonight. Isten azt mondja az ő hangjával Listen to ma, the voice of the Spirit of God hogy tonight. figyeljetek a szellem hangjára. And let him light a fire again on the inside of you. Engedjétek meg, hogy ő újra tüzet gyújtson a When that bensőtökben. fire comes, it'll burn out all the dross, És amikor ez a tűz eljön, minden rostát kiégett. and your life will never be the És same. az életetek teljesen megváltozik. He wants to restore back to you Szeretné visszaállítani the bennetek joy of your az salvation. üdvösségnek az örömét. He wants to come. El akar jönni, He wants to anoint you with fresh oil hogy from heaven. felkenjen friss olajjal, The type that restores your soul. hogy helyre állítsa a lelketeket. For there are many that are lying, bleeding, and dying Mert nagyon sokan már alig lélegeznek, on the haldokolnak. Jericho road. A Jerikó felé vezető úton. But he wants to come and pour in the oil and pour in the wine. De ő jönni akar az olajjal és a borral. He wants to restore back to you És vissza akarja állítani your bennetek first love. az első szeretetet. Because that's when you're going to be a witness. Mert így tudtok csak tanúbizonyságot When the tenni. fire of the Holy Ghost came on the day of Pentecost, Amikor pünköskor eljött a Szent Szellem they were tüze, then witnesses. akkor lettek ők tanúk. Why have people stopped being witnesses? Miért hagyják abba az emberek a Because bizonyságtelést? they've lost the fire. Mert kivész a tűz. They've lost their first love. Kivész az első He szeretet. wants to light that fire again tonight. Isten ezt a tüzet újra meg akarja gyújtani. Maybe you are here in this place. Hogy te, aki itt vagy ma este, You were brought here tonight by a friend. lehet, hogy egy barátot hozott el. And I want to encourage everyone here tonight. Szeretnék egyúttal bátorítani is mindenkit. Bring as many unsaved people to the meetings. Hogy hozzátok a barátaitokat, akik még nem Let's ismerik az believe Urat. God for a great harvest of souls this week. Isten a lelkekben is egy nagy aratást akar ezen a héten. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. If you're here tonight Ha úgy vagy itt ma este, and you're not born again, hogy nem születtél még újjá, then you need to have Jesus come into your heart. szükséged van Jézusra, hogy belépjen a szívedbe. That's where it begins. Így kezdődik. Where you come to him and say, Lord Jesus, I give my life to you. Amikor odajössz Jézushoz és azt mondod, Uram, átadom az életemet. But if you are here tonight, De ha úgy vagy itt ma este, you're already saved, hogy már megtértél, but you've lost your joy, de elveszett az öröm, you've lost your excitement of serving God, elveszett az izgatottság Isten then felé, you need to come back to your first love. neked is vissza kell térned az első szeretethez. What is happening here tonight És ami itt ma este is történik, not something new, az nem valami új but dolog. if you are hungry here tonight,
De ha éhes vagy, if you are thirsty here tonight, szomjas vagy, you will take your eyes off of man akkor vedd le a szemedet az and you will emberekről, put your eyes on Jesus. és vesd a szemedet Jézusra. And he will come and touch you in a very special and a very real way. Egy rendkívül egyedi és különleges módon meg fog érinteni This téged week, ezen a héten. we have 4 days. 4 napunk van még a mai Tuesday, kívül. Wednesday, Thursday, and Friday. Kedd, szerda, csütörtök, péntek. This week, Ezen a héten we can press in. be tudunk nyomulni. This week, Ezen a héten, whatever you believe in God for, amit hiszel, you can get so hungry for God azt Isten elkezdi megadni where you neked. say, Lord, Amikor azt mondod, I'm Istenem, putting my all on the altar this week leteszem az egész valómat a te for you oltárodra. to come and touch me. Kérlek, érints meg. Maybe those of you that have already been touched, Lehet, hogy már kaptál ilyen érintéseket. you say, well, I've seen all that before. És azt mondod, ilyen már láttam én. It's just the same all over again. Megint előről kezdődik. It's heaven's rain A mennybeli eső coming down. lejön. It's the wind of God blowing. Isten szele, amely fúj. How many of you in this place tonight, Hányan vagytok úgy itt ma este? you need a healing in your body? Raise your Hogy hand. fizikai gyógyulásra van szükségetek. You Tedd fel need a a healing kezed. in your body. Fizikai gyógyulásra van The wind szükségetek. of God will come this week Isten szele itt fog fújni ezen a and will héten. blow sickness and disease out of this place. Kifújja a betegséget erről a helyről. The wind of God will come. Istennek a szele jön. The fire of God will come Istennek a tüze jön. and miracles will happen. Csodák fognak történni. How many of you here tonight need a miracle in your family? Raise your hand. Hányotoknak van szükségük You need a csodára miracle in your family. családotokban? The wind of God will come and bring miracles to your family. Istennek a szele csodákat fog befújni a családodba. Hallelujah. Halleluja! Hallelujah. Hallelujah. Halleluja! You might say tonight, Lehet, hogy azt mondod ma este. is all of what's happening here, Ami itt most történik, is it really necessary? ez szükséges, Forget about what you think is necessary. de szerinted mégse olyan fontos. De felejtsd el, hogy szerinted mi fontos. Don't dictate to God. Ne akar te megmondani. Don't tell God what he can and what he Ne cannot te do. mondd meg Istennek, hogy mi a fontos. You are the one in need. Neked van szükséged. God is not in need. Istenre, nem Istennek te Let rád. him move the way he wants to move. Hadd cselekedjen úgy, ahogy ő akar. Let him touch his people the way he wants to touch Hadd his érintse people. meg az ő népét úgy, ahogy ő akarja. He knows what his people need. Tudja ő, hogy mire van a népének szüksége. God Almighty knows what his people need. A mindenható Isten tudja, hogy mi kell az ő Just népének. open your heart. Úgyhogy nyisd ki a szívedet. Do not try to work this out with your natural mind. Ne próbáld az agyaddal kitalálni, hogy ez hogy működik. With all due respect, Ne spekuláljál. your brain does not have the capacity Az agyadnak nincs az a kapacitása, ami to erre való. understand all of what God is doing. Nem fogod úgysem mindazt megérteni, amit But Isten your heart cselekszik. will. De a szíveddel igen. Your heart will. A szíved érti. Your heart will. A szíved érti. Your heart will. A szíved érti. Tonight, Ma este the message that I bring azt az üzenetet hozom, is very simple. amely nagyon egyszerű, It's not complicated. nem bonyolult, All you've got to do, hogy csak annyit kell tenned, which should be very easy for everyone here, és ezt nagyon könnyen bárki megtehet, is you've got to be hungry. hogy légy éhes. I think of all the places in the world A világon sok hely van, for people to be hungry. ahol az emberek éhesek lehetnek. I think the people of Hungary are hungry. De szerintem Magyarországon, Hungary, az emberek még inkább éhesek. Hungry. Hallelujah. Halleluja! In actual fact, Ez egy természetes I tény. want to say this. És szeretném I elmondani. have never seen a place more hungry than Hungary. Nem láttam még éhesebb helyet, mint Magyarország. Hallelujah! Halleluja! Hallelujah. The choice is yours tonight. Tiéd a döntés ma este. Take your eyes off of people round about you. Vedd le a szemed az emberekről. Put your eyes on Jesus És Jézusra szegezd a tekintetedet. and let Jesus touch you.
És hadd érintsen meg Jézus. Because He wants to touch you. Mert meg akar érinteni. He loves you so much. Nagyon szeret téged. He wants to pour in the oil in your heart. Szeretné az olajat beletölteni a He szívedbe. wants to pour the wine in your heart. Szeretné a szeretetét betölteni a He szívedbe. wants to let you drink of the living water. Akar adni neked az élő vízből. He wants to let you eat of the heavenly bread. Akarja, hogy egyél a mennyei kenyérből. Your life will never be the Hogy az same. életed teljesen más legyen You will mostantól. be changed És teljesen változ meg. forever. Örökre. What I feel led of the Lord to do right now, Úgy érzem, az Úr arra indít most, I'm going to ask for everybody to close your eyes hogy mindenkit megkérjek, csukjátok be a and bow your szemeteket. heads És hajtsátok meg a fejeteket. right now. Most. Before we go any further here tonight, Mielőtt még tovább lépnénk, I want to give an invitation szeretném hívni azokat, to those of you in this building tonight. a barátainkat, akik ma este What better way to dedicate this church a gyülekezeti épület ünnepélyes átadásakor than to have a great harvest of souls? szeretnének az elsők lenni a lelkek nagy aratásában. You in this place tonight, Ha úgy vagy itt ma este, if you do not know Jesus as your personal Lord and Savior, hogy nem ismered Jézust, mint aki a személyes megváltót, I want to give you the opportunity szeretnénk adni erre egy to lehetőséget, accept Jesus, hogy befogadd őt, to say, Jesus, come into my heart. hogy azt mond Jézusnak, gyere be a szívembe. I'm not asking you to join a church. Nem arra hívlak, hogy egy egyházhoz csatlakozz, I'm asking you to join the family of God. hanem hogy Isten családjának legyél a tagja. Friend, let me ask you this question tonight. Kedves barátaim, hadd kérdezzem meg If you tőletek. died tonight, Ha ma este meg kéne where would you halnotok, spend eternity? hol töltenitek el az örökké I valóságot? want you to know there's a heaven to gain and a hell to shun. Szeretném elmondani, hogy van menny és van pokol. Tonight, Ma este Jesus can become Lord of your life. Jézus, ha akarod, Úr lesz az életedben. And I want to give you that opportunity Szeretnénk erre adni egy to lehetőséget, make him Lord of your hogy life. tedd őt Úrrá az életedben. For the rest of you, És a többiek pedig, those of you in this place, azok, akik itt ma este, you may have given your life to Jesus years ago, már talán több éve átadtátok az but életeteket you've grown az cold. Úrnak, de kihűltetek. You're not serving God like you should. Ha vannak olyanok, akik nem úgy szolgálják már az Urat, mint You've kellene, allowed the things of the world to come in. akik beengedték a világ dolgait az életükbe. Tonight, Jesus wants to become real to you. Jézus ma este szeretne valósággá lenni Tonight, you számotokra. can fall in love with Jesus Szeretné, ha megint beleszeretnétek. all over again. Újra, Tonight, ma este. you can come back to your first love. Visszatérhetsz az első szeretethez. And then lastly, És végül those of you in this place azok, akik úgy vannak itt ma, that are not sure of your salvation, hogy nem biztosak abban, van-e üdvösségük. tonight you can make sure Ma este megbizonyosodhatsz of el your salvation. az üdvösséget felől. While every head is bowed and every eye is closed, És miközben a fejetek lehajtva, if you szemetek fit into becsukva, any one of those three categories, szeretném azt kérni, hogy aki valamelyikba a három kategória közül would you bele please esik, úgy lift your érzi, hand right now? kérlek, emeld fel a kezedet. Say, pray for me. És mondd, imádkozz értem. Raise your hand. Emeld fel a kezedet. Thank you. Köszönöm. Put your hands down. Most vegyétek le a kezeteket. I want to pray with you and for you Szeretnék imádkozni veletek. right now. Most. Would everyone that raised your hand, would you please stand? Kérlek, akik az előbb feltartották a kezüket, álljatok fel. All over the building. Azok, akik az előbb feltették a kezüket. I'm going to ask you to do something. Szeretnélek megkérni valamire bennetek. I know for some of you it might be a long way, Lehet, hogy sokan már régóta jártok, but I want to do this. de szeretném elmondani, It's a very good dedication. hogy ez egy nagyon jó átadás All those that are standing, mindnyájan, akik álltok. I want to ask you in a few moments Szeretném egy néhány perc múlva to come and megkérni, fill up the whole front area. hogy lehet, hogy egyeseknek nagyon messze van, de gyertek ide Before I do erre. that, De mielőtt erre megkérnélek if there's benneteket, anybody else here tonight, még egyszer megkérdezem, hogy van-e olyan you are köztetek, not born again, aki nem született you do újjá, not know Jesus, aki nem ismeri Jézust, or you are backslidden away from God, vagy elfordult Istentől, or you visszaesett, are not sure of your salvation, vagy elbizonytalanodott az üdvösség then I felől, ask you now to stand.
akkor még most adunk lehetőséget, and hogy make felállj, right with God tonight. és csatlakozz az Isten családjához. We are ma not este. playing church. Nem egyházasdit We are játszunk, not playing religion. nem vallásosdit játszunk. Stand now, please. Kérlek, állj fel. Anybody else? Van még valaki? All those that are standing, Mindnyájan, akik álltok. if you would just come, Kérlek, próbáljatok meg ide stand előre right up jönni. against the platform. Kérlek, gyertek ide előre. Come down the aisles. Come. Gyertek, Fill up this whole gyertek. area. Come. I want you against the platform. Come. Tiétek ez az egész hely, ami itt Come. van. I'm going to lead you in a prayer. És bevezetlek majd egy imába. Come. Gyertek bátran. Come. Let them come. Gyertek, Come gyertek, here. gyertek. Come here. Gyertek, mert ha megálltok, Come right akkor against the dugó lesz. platform. Come right now. Gyertek against the bátran platform. előre. No, no. Brother, against the platform. egészen álljatok oda a dobogó széléhez. Come. Gyertek bátran. Fill this whole area. Come. Töltsétek be itt ezt a helyet. Come. Gyertek! Come on. Gyertek! Ushers, come on. Bring them in. Gyertek! Put them all Rendezők, in here. segítsétek őket! Come. Quickly. Álljatok közel egymáshoz, hogy Quickly. elférjetek Pick him sokan. up. Pick him up. Aki elesett, Pick emeljétek that man föl. up. Stand him in the line. Come against the Állítsátok platform. fel. Egészen közel a dobogóhoz. Come in close against the platform. Gyertek közel! Tonight we're going to pray a prayer. Egy imát fogunk közösen elmondani. I want you to look at me. Szeretném, ha rám néznétek. Every one of you standing here right now. Mindnyájan, akik itt álltok. Look at me right now, please. Nézzetek rám most, kérlek. We are going to pray a prayer Együtt fogunk imádkozni. to invite Jesus Hogy behívjátok Jézust, to come into your hearts. hogy lépjen be a szívetekbe. We're going to pray a prayer Együtt fogunk imádkozni, to ask Jesus és megkérjük Jézust, to light the fire of revival in your heart. hogy az ébredés tüzét gyújtsa meg a szívetekbe, That you will leave this place és úgy menjetek el innen haza, and you will never be the same hogy again. teljesen más emberek vagytok. How many of you standing here tonight, Hányan vagytok így itt az előállók közül? right up the aisles, A sorok között is, you know that God has been speaking to you in this service akik úgy érzitek, hogy Isten szólt hozzátok ma about este, getting free from religion and tradition. hogy mindenféle vallástól, tradíciótól forduljatok Wave el. your hand at me right now. Kérlek, integessetek. All right. Now, I want you to listen carefully. Szeretném, ha erre figyelnétek most. As a visitor to your country, Én látogatóban vagyok itt az országotokban, as a visitor to this church, ebben a gyülekezetben is vendég vagyok. I thank God De hálát adok Istennek. for Pastor Shandor Nemeth Sándor Rért, a pásztorotokért, and Faith Church, és a hit gyülekezetért, because there is a light that is shining in Budapest. mert Budapesten világosság ragyog. I thank God Hálát adok Istennek, I thank God for a church hálát adok Istennek az where egyházért, the river of God can flow freely. azért a gyülekezetért, ami itt van, hogy Isten szelleme szabadon tud mozogni. I hear the Lord telling me to tell you, Pastor, És szeretném még azt mondani neked, Sándor pásztor, the day will come hogy eljön az a nap, when their services will be every day amikor minden nap összejövetelek lesz. because the crowds will be too much. Mert a hely kevés lesz. Every day, Minden nap you will have to have teams kell majd csoportokat of felállítani. musicians that will Zenecsoportokat, work on shifts. akik több műszakban dolgoznak. Some will do the morning shift. Lesznek délelőttös műszakok, Some will do the afternoon shift. délutános műszakok, Others will do the evening shift. lesznek még esti műszakok is. But I see the day És látom előre azt a when the napot, doors of this place amikor ennek a helynek az will ajtai not close soha nem fognak by day or bezárni, by night, hanem éjjel-nappal nyitva lesznek. but the masses will come. El fog jönni az a tömeg. And the Lord would say unto you, És az Úr azt mondja neked, you have been faithful.
hogy hűséges You voltál, have pressed in. és You have benyomultál, pressed through much. és nagyon sokat küzdöttél, My hand has been upon you. de a kezem rajtad volt. But the Lord would say even on this night És az Úr azt mondja neked ma that este, the anointing shall increase hogy a kenet rajtad növekedni fog. tenfold 10-szeresére upon your life az and életeden, upon your ministry. szolgálatodon, And the Lord would say és az Úr azt mondja, that the yoke hogy az iga, that's been trying to hold you back ami megpróbált is visszatartani, broken tonight az ma este széttört in the spirit. ezzel a szellem által, Nothing shall stop you és semmi nem állít meg téged, from fulfilling hanem my purpose az én célomat, and my plan. terveimet For a betöltöd, great harvest shall be reaped hogy egy nagy aratás legyen in this place. ezen a helyen. A great harvest of souls Lelkek hatalmas will be begyűjtése reaped. meg lesz, So rejoice úgyhogy örülj, and be glad. örvendezz, Hallelujah. halleluja! Jesus. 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 Now, És most let us pray. imádkozz. I want all of those that are standing in the aisles Mindjárt, akik álltok a sorok közt is, to pray this prayer after me. mondjátok velem ezt az imát. Say this. Mondjátok, Father, Atyám, I come to you tonight úgy jövök most hozzád, in the precious name a Jézusnak a drága nevében, of your Son Jesus. aki a te fiad. Lord, you said in your word, Uram, azt mondtad az igében, if I confess with my mouth, hogyha a szájammal megvallom, Jesus is Lord, hogy Jézus az Úr, and I believe in my heart és a szívemben hiszem is, that God has raised him from the dead, hogy Isten feltámasztotta őt a halálból, I will be saved. akkor megszabadulok. So I confess tonight, Ezért hát megvallom ma este, Jesus hogy Jézus is my Lord az én Uram and my Savior. és megmentőm. Come into my heart right now. Gyere be a szívembe most! Take out the stony hearts, Vedd ki a kőszívet, put in a heart of flesh. és adj nekem hús szívet. Take every bit of religion out of me, Lord. Vegyél ki belőlem minden vallást. Jesus, Jézus, become so real to me. légy olyan valóságos számomra. I turn my back on the world. Hátat fordítok a világnak. I turn my back on sin. Hátat fordítok a bűnnek. And I follow you, Lord És Jesus. téged foglak követni, Úr Jézus. Tonight, Most be Lord of every area. légy életem ura minden területen. Thank you for dying for me. Köszönöm, hogy meghaltál értem. Thank you for shedding your blood for me. Köszönöm, hogy véredet ontottad értem. Thank you that on the third day you rose for me. És köszönöm, hogy harmadnap feltámadtál értem. And thank you that you are coming back again for me. És köszönöm, hogy vissza is jössz értem. From this day on, És mostantól I will serve you téged foglak szolgálni. with every fiber of my being. Az egész lényem minden erejével. From this day on, Mostantól kezdve I join myself bekapcsolódom to the family of God. Isten családjába. I will never be used by the devil És az ördög soha többé nem használhat engem, to cause division hogy megosztást hozzak in the body of Christ. Krisztus testében, But I will be one with my brother and my sister. hanem egy akarok lenni a testvéreimmel. And I yield myself to you És átadom magamat neked, as a yielded and a willing vessel. mint egy alkalmas és számodra használható edényt.
to be used of you Akarom, hogy használj. in whatever way you see fit, Lord Jesus. Ahogy csak jónak látod, Úr Jézus. From this night on, Mostantól fogva. I do not belong to myself. Nem vagyok saját magamé, I belong to you. hanem a tiéd vagyok. I am your child. A te gyermeked vagyok. Thank you for your blood that cleanses me now. Köszönöm a véredet, amely most megtisztít. Put your spirit on the inside of me. Kérlek, hogy a szellemedet add a bensőmbe. Let your fire burn on the inside of me. A tüzed égjen bennem. I will never grow cold again. És soha többé nem akarok kihűlni. My heart will burn brighter and brighter until the day that Jesus comes. Azt akarom, hogy a bennem levő világosság egyre fényesebb legyen, míg Jézus el nem jön. Use me, Lord Jesus. Használj, Úr Jézus! Use me as your vessel Használj edényként. from this day on. Mostantól fogva. I will never be the same again. Más ember leszek. In Jesus' A name. Jézus nevében. Now look at me. Most nézzetek rá. If you prayed that prayer Ha elmondtad ezt az and imát, you meant business with God, és komolyan vetted then Isten, God means business with you. akkor Isten is komolyan vesz téged. And I want to make this proclamation to every single one of you here tonight. És szeretném, hogyha ez lenne a megvallásotok minnyájatoknak. As a servant of the Most High God, Én, mint a mindenható Isten szolgája, by the power of the blood of Jesus, a Jézus vérének az ereje by által, the power of the name of Jesus, Jézus nevének az ereje by the által, power of the Word of God, Isten igéjének az ereje and by the által, awesome power of the Holy Ghost. a Szent Szellemnek a hatalmas ereje I által. tell every single one of you here Azt tonight, mondom minnyájatoknak, your sins hogy a bűneitek are megvannak, forgiven you bocsátva, right now. most! Right now. Most! That is the power of the gospel. Ez az evangélium ereje. And this is the good news. Ez a jó hír. Jesus loves you Jézus szeret téged, and he gave himself for you. és odaadta önmagát érted, And you will never be the same from tonight. és mától más ember leszel. God will use you Isten használni fog téged, to touch the lives of your friends and your family. hogy megérintse családtagjaid, barátaid életét. Hallelujah. Halleluja! Hallelujah. Halleluja! Glory to God. Dicsőség Istennek! Pastor Shandor, Sándor, kérlek, I really feel in my heart az van a szívemben, that the Lord said that this would be a great dedication tonight. hogy az Úr azt mondja, ez egy nagyszerű átadás ez a ma esti. Because amongst this group of people Mert ezek között az emberek között are the first time decisions. van nagyon sok, aki először életébe döntött And az then Úr mellett. also those that were growing cold. És sokan, akik elhidegültek, That tonight akik ma este they're coming back visszatértek, and they will not be lost. és nem vesznek el. The voice of the enemy És az ellenség hangja has been put to silence tonight. az el lett hallgattatva ma este. These are God's people. És ezek itt Isten népe, They are God's sheep, Isten nyája, and they've heard his voice tonight. és ismerik a pásztor And the hangját. voice of a stranger they will not follow. És idegen hangját nem fogják követni. Hallelujah. Halleluja! Hallelujah. Hallelujah. Lift your hands and praise him. Emeljétek fel a kezeteket, és Lift your dicsérjétek hands and őt! praise him. Adjatok dicsőséget az Úrnak! Glory to God. Hallelujah. Now I want to pray a special prayer over Faith Church. És most szeretnék külön a hit gyülekezetért imádkozni. Father, I thank you for Faith Church. Atyám, köszönöm neked a hit gyülekezetét. You raised this church up Te arra támasztottad ezt a gyülekezetet, from obscurity. a homályból hoztad elő,
You raised this church up, Lord, Előhoztad ezt a gyülekezetet when it had to meet underground. olyan időben, amikor még föld alatt kellett működnie. You brought it from the invisible church, Láthatatlan gyülekezetként and született you've meg. made it very visible, De Lord. nagyon láthatóvá tetted, Uram. Lord, Uram, the enemy has not been happy with this. az ellenség nem örül mindennek. He has been fighting left and right. Mert nagyon sokat harcolt már ez ellen. But we decree and we declare from this night De kijelentjük közösen ma este, that the enemy's work against this ministry hogy az ellenségnek a műve ez ellen a szolgálat ellen ceases as of this evening. kudarcra van károztatva, This ministry és ez a szolgálat will experience a new wave, új hullámot fog a megtapasztalni, new wind új szelet, of the glory of God Isten dicsősége fog fújni, that will sweep across Budapest átcsöpör Budapesten, and will sweep across Hungary Magyarországon, in the name of a Jesus. Jézus nevében. Lord, you sent me here Uram, Te azért küldtél engem, as a messenger tonight. hogy legyek a Te hírnököd. You spoke to me last És week, Te azt mondtad a múlt héten nekem, and you said that this would be a mighty breakthrough. és azért küldtél el engem ide, And I thank you that this week hogy hirdessem, hogy ezen a héten your purpose a Te céljaid, and your plan a Te terveid will be wrought in this place megvalósulnak ezen a in helyen. the name of A Jesus. Jézus nevében. Now, És most I want you all in this house to lift your hands. szeretném, ha mindenki, aki itt van ma este, felemelné a kezét. Tonight, Lord, Ma este, Uram, as we dedicate this building, ahogy átadjuk ezt az épületet, we dedicate it to the glory of God. Isten dicsőségének adjuk át. But what good would that be De mi haszna lenne ennek, if it was dedicated to the glory of God, ha átadnánk Isten dicsőségének, but had no glory in it? de nem volna benne dicsőség? Come now. Kérlek, jöjj most. With your glory. A dicsőséggel. Fill every vessel Kérlek, pecsételj meg minden edényt. in this place Töltsd be az edényeket. right now Most! in the name of Jesus. Jézus nevében! The fire of God is falling right now. Istennek a tüze leszáll erre a helyre most. The fire of God is falling right now. Isten tüze száll lefelé. The fire of God is falling right now. Isten tüze száll le. Tonight, Ma este you receive from heaven a mennyből a fresh anointing. friss kenetet vesztek. Tonight, Most you receive from heaven a mennyből fresh anointing. friss kenetet vesztek. Fresh! Now, Most I want you to look at me, everybody, nézzetek csak ide, because this is what the Lord told me. mert az Úr azt mondta nekem. He said to me Azt mondta, that tonight hogy ma este He wants to give you szeretne adni nektek a fresh baptism friss keresztséget of joy. az örömben. This joy
És ez az öröm does not come from your head, nem a fejből jön, but comes from your heart. hanem a szívből. Woo! Woo! Glory, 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 glory. Oh! Woo! Joy! Mama Marina ne mono mombrene ne. Mira mama de be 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 bo ri baba. La baba nana mama de bo re baba bo. Ira baba shatara baba radara baba robo. La baba shatara baba da bata. Ira baba shotoro baba dorietaya. Ira baba shatana burina. La baba redo robo. Soro Siriataya Harariataya Ria la robo ropoda Rabo Rebe Soboriate Ribariato la rata Ramanena Manero Boto Ramana Manena Mondo Rana Manena Mondo do Bosho Hiane Ramondo Hina na na. All of you in that side there. Mindjárt, akik ott vagytok fönn, álljatok fel! Stand up. Álljatok fel! Join hands. Fogjátok meg egymás kezét! Lift your hands. Fogjátok meg egymás Join kezét! hands. In that side there. Itt, akik fönn álltok! Lift your hands up. Fogjátok meg egymás kezét! Emeljétek fel! Phil. Tolta kezdetekbe! Phil. Még! That back Most side ott over there. fönn! On the rise, on the balcony. Akik ott álltok fönn, Join hands. lelátom! Fogjátok meg egymás kezét! Lift your hands to heaven. És emeljétek föl! Tolta kezdetekbe! Még! This whole side here on the Itt floor. lent! Felétől arra felé! Join hands. Fogjátok meg egymás kezét! Lift your hands to heaven. Emeljétek fel! Tolta kezdetekbe! Most! Még! This balcony over here. Akik ott hátul fönn álltok, Join hands. egymás kezét megfogva, your hands. emeljétek fel! Tolta kezdetekbe most! Még! Glory to God. Dicsőség az Úrnak! Glory to God. Dicsőség Istennek! Glory to God. Dicsőség Istennek! This side over here. Itt, akik hátul Join álltok, hands. Lift your hands. fogjátok meg egymás kezét, emeljétek fel, tolta kezdetekbe! Még!
That side back there. Ott fönn hátul! Lift your hands. Kezed fel! This side over here, lift your hands. Itt lent is! That side over there, lift your Ott hands. hátul is fönn! Töltekezzetek be! Még! Fill. Come here. Feel. Pick him up. Brother. Brother. Never the same. Come here. Teljesen változ meg. Te is gyere ide. Yeah. Lift your hands. Emeld fel a kezedet. Fire. Fire. Never the same. Totally free. Yeah. Come here. Gyere te is. Come right over here. Gyere ide. Lift your hands. Emeld fel a kezedet. That's it. Fire. Glory to God. Dicsőség az Glory Úrnak. to God. Glory to God. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. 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 Now let me say this to you. Hadd mondjak valamit nektek. You might say, for what purpose is all this? Gondolkozhatsz, mire jó ez? Souls. Lelkek. The harvest of souls. Lelkek megnyerése. The harvest of souls. Lelkek aratása. Yuri. Yuri. Come here. Gyere még egyszer. Yuri. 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 God is going to do a work inside of you first. Isten először belül akar cselekedni. Then he will do a work through you. Aztán rajtatok keresztül. He must first do a work in you. Először benned kell elvégezni a Then he'll munkát. do a work through you. Aztán majd rajtad keresztül. That's what he's doing Ezt végzi all most over this place tonight. mindenütt. He's touching people. Megérint benneteket. I want to declare tonight Szeretném, ha ma este kijelentenétek, that this church, hogy ez a gyülekezet, the new facility, ez az új épület is dedicated át van adva to the glory of God Isten dicsőségének. and the glory of God. Isten de erejének, In the name of the Father az Atyának, and the Son a Fiúnak and the Holy és Ghost. a Szent Szellemnek a nevében. And this is only the beginning És ez így is lesz, of what God will do. amit Isten megcselekszik. Hallelujah. Amen.